A 2018-as májusi idegen nyelvű érettségi közül, ami magyar nyelvű negyedik feladatát táblázatkezelésből oldom meg, képlet segítségével határozza meg az e-oszlopban dolgozó aznapi munkaidejének hosszát. A C és D oszlop formátumával azonos alakban. Tehát a munkaidő hossza, itt az mondja, hogy az e-oszlopban, és a munkaidő hossza az gyakorlatilag a kettő különbsége. Hát ez nem volt egy nagy vasziz, de az kivéve akkor, hogyha mint a feladatban, ugye D2 mínusz kattintok a C2-re, azt mondja, hogy a munkaidőt esetleg úgy oldja meg, hogy nem, mert itt van szombat-vasárnap, tehát elég volt ennyi, ne gondolkozzak túl, mint ahogy szoktam, 4-es feladat megvan. Megcsinálom az 5-ös feladatot is. Ha az adott nap szombatra esett, akkor ismételje meg a napi munkaidőt, az F, ha pedig vasárnapra, akkor a G oszlopban a mintának megfelelően. Na most meg kell néznem akkor ezek szerint, hogy hogy néz ki a minta. Ja, értem, akkor ismételjük meg. Hogyha pedig vasárnapra esett, akkor pedig igazából egy fx, ha függvény kell nekem, hiszen csak akkor kell ide megismételnem, hogyha ebben a cellában egy szombat esetén so betűt találok, akkor meg kell ismételnem, tehát pontosan egyenlőnek kell lenni ezzel, különösebben más nem kell ide kiírnom. Na nézzük meg, hogyha ezt végigmásolom, voilà, szombatokon megismétlődött. Viszont vasárnap, szombat-vasárnap az fixen van benne ebben a cellában, tehát ez azt jelenti, hogy ha át is másolom, hogy meglegyen, akkor is azt kell, hogy mondjam, hogy ez péntekre vonatkozik, a vizsgált érték a vasárnap, és amit pedig meg kell ismételnem, az pedig a munkaidő, mint olyan. Enter. És akkor most jön az, hogy megismételtük a munkaidőt. Na tehát, ha, mert csak akkor kell, hogyha szombat, és az munkaidő, illetve ha vasárnap. Ctrl-S, 4-es, 5-ös feladat készen van.